Every day is a win. Since I was told that you don't want me, baby, you're just calling. You know I try to hold on, but will I still you move? Sziasztok, hát nem is tudom, hol kezdjem, mivel ma egy különleges nap elé nézek, mivel ma megyek először újra suliba. Fú, olyan rég voltam már suliba, azt se tudom, hogy milyen. És ma elkezdem a német intenzív kurzusomat, és ami 2 hónapig fog tartani, majd utána még természetesen tovább. Szeretnék azért fejlődni, és hú, hát mit is tudnék mesélni, elég izgatott vagyok így az első nap előtt, és kíváncsi leszek, milyen lesz. Én a B1-2-re jelentkeztem elsősorban, meglátjuk, hogy mennyire lesz kihívással teli, vagy mennyire lesz nehéz. És a cél, az a C természetesen, úgyhogy később jelentkezem, amikor már ott vagyok, és majd utána is. Sziasztok! Vagyok az első napon, az első tanítási napomon, és lejöttem ide a Rajna partjára egy kicsit átgondolni, milyen is volt egy kicsit relaxálódni. Úgyhogy, hát mit is mondhatnék, igazából meglepően jó volt, gördülékeny volt számomra. Én úgy érzem, hogy ez egy picit könnyű számomra, így szeretnék majd egy szinten feljebb lépni, és nem a B1-2-t fogom elkezdeni valószínűleg, hanem majd a B1-3-ba fogok átmenni abba a csoportba. Ezen a héten még, ahogy megbeszéltem a tanárnővel, ezen a héten még maradok itt, megnézem, hogy azért igazából milyen ez a csoport, és majd kikérem a tanárnőm véleményét, és úgy fogok esetleg átmenni a másik csoportba. És hogy mit is kell tudni erről a intenzív nyelvkurzusról, hát ez direkt ugye külföldieknek van, ez az ECAP nevezetű nyelvtanfolyam iskolánál van, én oda járok, hogy oda fogok járni, és ez az intenzív kurzus, ez 1000 frankba kerül, de hogyha itt élsz már Bázelbe, akkor már kapsz egy kis engedményt, ami 200 frank, tehát 800 frankról beszélünk már, és hogyha van egy ilyen szociális támogatásod, ami nekem van, mivel nincsen munkám, és nem kerestem az utóbbi egy évben olyan nagyon jó, tehát így még 200 frankot kapok támogatásként. Úgyhogy összességében 600 frank, amiben benne vannak már a könyvek, benne van igazából a füzet, amit kap, van rendező, amit ugyancsak megkap, tollvarír, úgyhogy igazából nincs semmire másra szükséged majd, hogy nem. Kíváncsi vagyok, mennyire fogok fejlődni ez alatt a 2 hónap alatt, és majd próbálom nektek is kicsit megmutatni, hogy hogyan is áll össze ez a kurzus. És hát, hogy én nekem is a célom az a C-nyelvvizsga megszerzése. És mint már említettem, itt a B1 szinten vagyok egyelőre. És itt Svájcban ez szét van osztva, B1-1, B1-2 és B1-3 kurzus kezdődik mindig. És már mind így a B1-en belül. És hát igen, egy picit másabb itt a rendszer. Tehát most megyek, leedzem ezt a megterhelő napot, és később jelentkezem, hogy milyen új élményekkel és tapasztalatokkal gazdagodtam.
volna, vagy hát ezért van, hogyha nem pártában éltek, akkor ez tartalmazza a heti 5. másfél órás oktatást, ami 8.30-tól vagy 10.30-tól kezdődik általában, heti 3 alkalommal egy tanárnővel vagyunk, egy másik tanárral pedig 2 alkalommal találkozunk hetente. Úgyhogy hát remélem azért segítettem ezzel a kis információval, akit ez érdekel, esetleg itt Svájcban, vagy